Sziasztok, én Erika vagyok, és itt egy nevetés nélkül videót fogunk megcsinálni, csak bírom. Látjátok a Youtube-on. Akkor beard. Remélem jól írom, mert hogy külön van. Röhögés nélkül, nevetés nélkül lesz. És akkor melyik legyen? Ezt már láttuk, szóval ezt nem. Mindjárt beadja, de ez lesz az. Nem láttam még, szóval néha tudtatom onnan. Csak el kell indulnia. De most tövölteni fog nekünk. Egy pillanat. Nagyon lassan töltődik. Titus, Matus. Dick. Beteg. Sorry. Úristen. Szép. Meg szép, de... Lehet, hogy megtöröm a kameráján, nem tudom. Kicsit homályos. Kicsit akadozik, bocsi érte. Levettem. Na, hát ennyi lett volna a videó, szóval csumi!